Megyünk majd innen. Láttam ezt már mély vizekbe. Szépen dolgozik. Így van. Nyomjam neki, ha nem vagy maradban! Ott csinálj. Jó, gyere le. Attila, gyere már jobbra egyet. Kötelünk van! Legelőször lehetek. Ódi, állj, húszod teljesen! Nem tudom tovább fordítani arra! Hol a navigátor? De miért karolválnál a kormány? Nagyobb bírva akar a folyamot. De kidnap... Tedd föl és szorozd meg. Levágják. Miért nem igazítanak rajta? Ennyi. Kérlek fel akarod borítani? Erre kéne rakni a szedet, Pistó! Kuplungot nyom ki. Normál, ki kéne szeretni már a Hozzá! Leveszed a fejedet! Ne oda nézzél! Nyomjad a gázt, most már kimegy! Rajkinak az öccse? Rajkinak az öccse. Nem ártam. Hát esküszöm, hogy másnak a köz a töltát. Ez arra a
már egyébként. 90. Az megfagyott, köszönjük szépen, ja. Lehet bele te is. Végre mennek oda egyenesen előre, talagig megtalálni hátra. Jobbról kitekelve a kormát. Egyenesen bele. Majd most a testvérem. Ez sikerül. Belesztem irányát. Hárman mentek át? Kettő? Három? Majd ez. Hát azért az esélyt kell adni. Ja, igazad van. Milyen lenne, hogyha itt más kivágnak, itt a bogácsúlyás itt. Az amerikaiak azért ügyesek ám. Főleg, hogy német futómű van alatt. Nem Robi pilóta vezeti, hanem egy sofőr. Főleg, hogy német futóművel van az amerikai. Szépen beleszorul ő is a gödörbe, ahogy látod. Hello. Á, jó lesz az. Lezár minden, most figyeld. Na, mondod. Ennyi. mondod? Nem mostunk egyet. Mehet! Hamarosan! Tolja!